Sziasztok, itt a Konyha Kertész, és ebben a videóban megmutatom a cserepes ültetés 5 fő szabályát, hogy nagyon sok zöldséget születelés a teraszról is. A kaspós ültetés, cserepes ültetés. Cserepes. Cserében ültetni amúgy akkor is megéri, hogyha van egy kerted. Miért? Ha a konyha közelben szeretnéd tudni a fűszernövényeidet, akkor az ablakpárkányon a helyük. Ha megjelent valamilyen vírus a kertedben, ami tizedeli a zöldségédet, akkor a cserepes ültetés egy nagyon jó megoldás. Jól jön akkor is, hogyha egy más típusú talajra van szükséged, mint ami a kertedben van. Citrusoknak, áfonyának, a chili például kifejezetten szereti a cserepes létet. De gyerekkel kertészkedni, magokat felhasználni, mikor már tele a kert, akkor sokkal egyszerűbb cserében. Ami persze jelenthet kaspót, ládát, zsákot, gumicsizmát, de nézzük is az első szabályt, ültess megfelelő edénybe. Mert hogy ültetni mindenbe lehet, de nem biztos, hogy mindenbe érdemes is. A műanyag cserép nagyon praktikus, jól tartja a vizet, könnyű és olcsó, de néha ennél egy kicsit szemmegoldás a hagyományos terrakotta cserép, ami viszont nehéz, drága és törékeny. Mivel porózus, ezért gyorsan kiszárad benne a föld, tett szélvédett helyre. Hogyha pedig térre kint hagynád, akkor választ fagyállót belőle, különben széttöredezik. A fémkaspó szuper mintás hangulatú, de a napon felmelegszik, este pedig lehűl, úgyhogy béreld ki az oldalt buborék fóliával, hogy a gyökérzet ne találkozzon ezzel a hőingadozással. A faládákat szintén ki kell bélelni, hogy az anyag ne korhadjon el hamar a nedvesség miatt, és hogy a festett fáról se szivárogjon semmilyen vegyszer a talajba. Erre teljesen jó egy bármilyen vastagabb műanyag tasak. A függőkaspók, falra szerető zsebek, palacktornyok, tele van a net függőleges, fentről lógó megoldásokkal, amelyek nagyon jók a helyi kihasználás szempontjából, és tényleg nagyon hatásosak, mert kilószám nőnek bennük zöldségek. Palacktornyok, hát ezek palacktornyok. Az, hogy milyen méretű edényt válasz, az mindegyik zöldségnél más lehet, erre a Konyhakertész blogon a teraszfül alatt is adok majd tippeket. Most már megvan az edényed, nézzük a második lépést, gondoskodj a vízelvezetésről. Bármilyen edényt választasz, az alján legyen lyuk, amin a felesleges víz ki tud folyni. Hogy a föld ne zárja el a víz útját, pakold körbe a kijáratokat kisebb-nagyobb kavicsokkal, cserépdarabokkal vagy hungarocellel. Ha túl nagy a kaspód, akkor az aljára régi cserepeket is tehetsz, hogy egyszerűbb és olcsóbb legyen a feltöltés a földdel. Ezután jön a következő réteg, a föld. Mixelj jó földet! A cserepekben hamarabb kiszárad a talaj, mint a szabad földben, és a tápanyagok is hamarabb kiürülnek, ezért kell néhány trükk, hogy ennek ellenére tök sok termést hozzon. Közd meg a vizet! Erre nagyon jó a perlit, a tőzeg, a kókuszrost, az agyagranulátum, a gyökirítató és a vízmegkötő zselé, vagyis a hidrogél. Ezekből egyszerre többet is használhatsz, de persze ezt sem szabad eltúlozni, nehogy egy mocsár legyen az ültető közegedből. Hogy használd őket? A perlitet, a tőzeget, a kókuszrostot és a hidrogélt földdel elkeverve, de a gyökerek környékére tedd, ezek mind megduzzannak majd a nedvesség hatására. Az agyagranulátumot az edény aljára öntsd, a gyökirítatót pedig értelemszerűen a gyökerekhez. A földből átlagban 6-7 alatt kiürülnek a tápanyagok, ezért keverned kell hozzá lassabban oldódó tápanyagokat, mint a komposzt, a marhatrágya, tyúktrágya. A trágyákat akár pellet formájában is be tudod szerezni, és egy jó minőségű pellet 3 hónapig is tudja táplálni a növényeket, ez azért már valami. Amikor pedig virágzik a zöldséged, akkor boostold meg egy kis biotápoldattal. Kertes házban saját öntözőlé gyártását javaslom, de a teraszon a bolti verzió. Most már cserében a föld, jöhet a következő lépés, válasz megfelelő zöldséget. Azon túl, hogy olyan zöldség legyen, amit szerettek enni, és amihez jó a terasz és egyáltalán az ország klímája, válasz kompaktabb zöldségtípust. A legtöbb zöldségnek van olyan fajtája, ami ideális cserepes ültetéshez, mert kisebb a helyigénye, bokros, koktél vagy nem túl magasra futó. De ne fogd vissza magad, mert teraszon tényleg még gyümölcsfát is lehet ültetni. Hogy növeld a terméshozamot, ültess olyan virágokat is a zöldségek mellé, amelyek vonzák a méheket, hogy a beporzók tegyék szépen a dolgukat. Gondold végig, hogy a helyszín teljesen kompatibilis-e a zöldségeddel, mert lehet, hogy egy kis árnyékolással vagy szélvédelemmel tud segíteni a növekedésben. A zöldségek a földben, utolsó lépés, mulcsozd, nem ezt így. Kavics zuzalékkal, geotextillel, szalmával, fakéreggel, de akár törött kagylóhéjjal is lehet fedni a talajfelszínt. Még jobb az a mulcs, ami a növényedet táplálja is bomlás közben, például az avar vagy a fűnyesedék. De össze is ültethetsz lassan növő zöldségeket gyorsabbakkal, hogy takarják a talajfelszínt, amíg megnő a másik. Miért is jó a mulcsozás?
Kevésbé párolog el a nedvesség a talajból, kevésbé gyomosodik, a növény nem érintkezik a földdel, így kevésbé betegszik meg. És el is készült! Öntözd, szüreteld, tápláld rendszeresen, hűvösebb estéken pedig fedd le fátyolfóliával, és ami a legfontosabb, élvezd a saját termésed, és hidd el, hogy mérföldekkel jobb lesz a boltinál. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, oszd meg másokkal is, és nyugodtan kérdezz, vagy szólj hozzá a videó alatt a hozzászólásban, biztosan válaszolni fogok rá. Iratkozz fel a csatornára, mert valószínűleg jönnek majd még más videók is konyhakerti témában. Kövesd a blogomat, a konyhakertész.com-ot, Facebookot, Instagramot. Köszönöm szépen, sziasztok! Ezt most milyen kár, hogy nem veszem? Ja, de veszem!